Milyen jó, hogy most együtt vagyunk. Maja is, soha többet. Hölgyeim és uraim, Rachnáné herceg. Bocsánat, értem jöttek. Rachnáné herceg? Csak nem az ünnepelt. Szabad megkérdeznem, herceg, minek köszönhetjük váratlan látogatását itt az autóklubban? Pardon, grácia, azt hiszem, hogy itt ez így szokás, s ez nem csak formális udvariaskodás. Valóban, bocsánatukat kérem. Köszönöm, herceg, hogy eljött értem. Nyugtalan voltam már, hol késik. Remélem, ezt önök is megértik. Ezer bocsánatot kérek ismételten, hogy a mulatságot megzavarni mertem. Maja, maga férjhez ment? Maga asszony? A választ még egy kissé elhalasztom. A felesége vagy sem? Egy kissé kényes nékem ez a téma. Furcsák a párizsi szokások néha, az urat sajnos én nem ismerem. Mégis kérdéseket tesz fel nekem. Keresse meg talán egyszer a titkálom. Kérem, búcsúzzék el, addig én itt várom. Magyarázatot kérek. Milyen jogon? Magyarázkodásra nincs is okom. Kérem, ne hogy hencegek. De megengedhetek magamnak már egy herceget. Azt hiszem, egészen jól áll nekem. Hát, au revoir, kedvesem. Maga egy veszedelmes nő csábász. Cher ami, au revoir. Még egyszer, pardon, grácia. Bonsoir. Maja, hát mégis, visszajött. Igen, itt felejtettem a szívemet. A szívét? Igen, és már meg is találtam. Felség, kérem, vigye a szívemet, hiszen úgy is a magáé. Szívem ezt a dal, szívemből. Come on.